A Vállalkozók és Munkáltatók Országos Szövetségének Fejér megyei szervezete az idei évben immár harmadik alkalommal ismeri el Prima díjjal a kiváló képzőművészeket, sportolókat, tudósokat és közéleti személyiségeket. A jelöltek között szerepel az Alba Volán jégkorong csapata, az Árpád Ipari Iskola alapítványa, Csutin Schler Erzsébet városvédő, Flasner Kálmán késes műköszörűs mester, dr. Guzeó András a nemzetközi orvosi társaságokban is ismert ideggyógyász, Klecska Ernő a Fejér megyei hírlap gazdasági rovatvezetője, Kneifel Imre zenész tanár karvezető, Kovács György a megyei művelődési központ címzetes igazgatója, Sándorfalvi Sándor festőművész és Sohonyai Edit író. A jelöltekre szavazhatnak a Hírváró havilapban, a Fejér megyei hírlapban megjelenő szavazólapokon, valamint a www.hirvaro.hu internetes oldalon november 6-án 20 óráig.